Jaj! Lefújtam, Zoli, lefújtam! És megvan a felvételben, Geci. Ezt fölteszem az ügyet. Jaj, de nagy volt! Zoltán! Ezt majd újra csináljuk, megmutatom pontosan mire gondolunk. Az igen. Ellenkező oldalra kell tudnunk, nem baj, semmi baj. Igen, semmi baj, semmi baj. Ne a labda irányítson téged, te irányítsd a labdát. Ellenkező lábot be. Jó, megállunk, megmutatom ezt még. Jó, nem elő. Nagyon jó, szép volt, jó. Semmi baj, utána fontos legyen. Most a bal lábon van elő. Azaz Kokó. Nem volt előbb, látod? Következő belsően veszed, kicsi megkerülős, visszapasszolod. Mehet, nagy gólyánál. Nem jó, erre gondolok. Fogom, gyere, megfogom. Egy, kettő, oké? Belső, belső. Belső, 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 belső. Ez azért fontos, hogy a gólya irányába vedd át. Belső, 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 igen. És ugyanez balla. Jaj, pontos legyen a újra. Zolika, hogy van? Belső, belső, igen. Úgy kell. Nem rúghatunk. Gólya irányába. Meg volt? Csinált, jó volt. Ilyenkor már mind bele lehetne tenni a lövőt, csak elvőző a francba labdát. Azaz! Jó! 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 Igen! Védő vagy, azaz! Külsővel megy, két külső. Lenne a súlypont, vidd Azaz. a labda fölé a térdet. És előre. Hogy van? Jobb, jobb. Gyorsabb legyen. Jobb, jobb. Az a jó. Jó, ugyanez lesz a másik oldalon. Hol van? Vidély. Hogy van? Jaj. Azaz Milán. Igen. Bal. Bocsánat, talajon. Jobban kifordulsz, jobbra. Igen. Szélesebben, ballal. Leteszem a kezemből a zavar. Ballal. Kitolom. Vissza. Most bal, jobb. Bal. Jobb. Jobb. Bal. Ha visszamegyek, fordulni kell. Hopp. Nem jó. Arra gondoltam, jössz. Innen meghúzom, azért van itt a gólya. El kell fordulnom mögé. Teljesen elfordulsz, bír. Jössz vissza. Balla megfordulok, és ugyan balla. Előbb. Kell itt egy sűrű az egészet. És már innen pörgünk, oké? Jobb, jobb, előre. Bal. Jobb ki. Igen. Bal ki. Igen. Bal jobb. Bal. Jobb. Jobb bal. És most fordulni kell, teljesen. Hopp. Nem jó. Újra, gyere. Nem újra, hanem ballal. Jobb baj, Zoli. Te
lesz. Jobb, jobb. Igen, már gyorsan. Bal. Igen. Kifelé megy, jobban. És nekem jön a labda. Bal, szélesen. Igen, bal jobb. Szélesen, ez a jobb. Jobb. Gyorsabb legyen, és ellenkező lát. És jön a fordulat. Az a jó. Magad van alatt, engedd el. Van addig apró mozgás, kérem. Bal. Ez jó. Jobb. Igen, kitolom magam elé, told ki magad elé. Igen, jobban fordulok ki. Szélesen. Azaz. Ballal. Gyorsabb. Bal, jobb, azaz, semmi baj. Jobb. Az gyorsabb. Nekem. Igen, és fordulok. Magam alatt. Á, jobb láb. És most bal láb, jobb láb. Mindig lenne súlypont. Semmi baj. Jobban lépek ki majd. Jobban. Szélesen. Az jó. Kokó, igen. Balla, kifordul a csípő. Szélesen. Gyere! Bal jobb. Igen. Jobban.